Van nálunk minden, van nálunk pénz. Mindenki hallgat, mindenki néz. Mert én érzem az éjszaka illatát. Ha szemezek vele, akkor az a baj. Ha nem szemezek vele, az a baj. Ha csak 5 percig csinálom, az a baj. Ha egész éjszaka szemezek vele, az a baj. A fiúknak fügyék van, a lányoknak meg puntyok. Jó napot, tudna nekem segíteni? Emil, nincs foga neki, elő! Nincs neki foga! Én azt mondom, hogy itt a szellem a Szilvi. Szilvibe egy szellem lakozik. Elhozta maga alól a litkei szellemet. Szia, apa, lekéstem a buszt. Nem baj, kislányom, nem megyek érted? Nem baj, akkor ott alszok a barátomnál. Már itt vagyok a sarkon. Mi lehet ez a hang? Hát a szél. Bizony a szél beszél. És mit mond? Mit tudom én? Nem értek szélül. Anya, terhes lettem. Kislányom, hogyan? Megbotlottam az utcán és beleestem egy faszba. Anya! Igen? Anya! Igen! Anya! Mondjad! Elmentem. Kértelek, javulj meg, fiam, bendegúzd, mert előbb-utóbb elvisz az ördög. Hiszen javulnék én, anyám. Nem megy az könnyen falu helyen. Leszállt egy angyal és így szólt. Kicsi nyuszi hop-hop, nem akarom azt, hogy egereket fogdos és fejbe vágjad mind. Bocsánatot kérek, úrném, de szárnom kell. Úristen! Micsoda bájka! Sigít a bacska! Lecsap a korbács újra!